Na, sziasztok! Na hát, aki rendszeresen szokott nézni engem, az pontosan tudja, hogy mindig írott szövegből dolgozom, de most úgy gondoltam, hogy erre a kivételes esetre való tekintettel most kivételesen én is megpróbálok valami újat. Ezúttal rögtönzök, vagy hát legalábbis jegyzetből próbálom elmondani a gondolataimat a Cyberpunk 2077-tel kapcsolatban. Ez most igazából tényleg minden szempontból kivételes, mert nem szoktam új játékot venni, pláne nem megjelenés napján, pláne nem előrendelve, de hát az az igazság, hogy a Witcher 3 az a elmúlt évtizedet bemutató top 20-as listámon az első helyen volt, és nagyon szeretem a Cyberpunkot, ezért hát miután kijöttek a kritikák és beigazolták, hogy nagyjából olyan játék jött ki a Cyberpunk 2077 képében, amilyet vártam, akkor hát azért úgy megjelenés előtt két nappal mégis előrendeltem. Igazából általában sajnálok ennyi pénzt egy játékra, de az az igazság, hogy karácsonyi ajándéknak kaptam előzetesen, másrészt pedig úgy látom, hogy bőven árértékarányos lesz a dolog. A dobozos verzió pedig igazából önmagában is megéri a pénzét, mert egy baromi szép kis darab. Előrendelői bónuszként kaptam egy ilyen gyönyörűséges pókot. Azon kívül pedig a doboz tartalma is elég bőséges. Azt már azért az előzetes videóból meg lehetett tudni, hogy nagyjából mi lesz benne, de azért megmutatom, hogy a PC verzióban konkrétan mi van. A konzolos változatok ugye lemezen érkeznek, a PC-s verzióban viszont csak egy digitális letöltőkód van, ezt viszont kompenzálja az, hogy két lemez azért mégiscsak került bele, amik az eredeti játékzenét tartalmazó CD-k. Ezek mellett ugye vannak ezek a kitűnő, képes lapok, matricák, meg egyébként egy tök jó kis térkép, azon kívül pedig van egy hát ilyen fennhéjázósan világkompendiumnak nevezett felhasználói kézikönyv, én nem is értem, hogy mostanában egyébként miért nem csinálnak ilyet, ez tök hasznos, tök jól belevisz a világába a játéknak azelőtt, hogy belekezdenél, és egyébként tök érdekes háttérinformációkat ad, még mielőtt a világába kerülnél. Ez tehát a Standard Edition, amit ahogy tudtam be is aktiváltam és el is kezdtem a letöltést, nekem 58 gigát szedett le, és nem tudom, hogy ez tartalmazza-e már a Day One patch-et vagy nem, nekem nem jött le semmi más vele, el tudtam egyből indítani a játékot. Na és hát az elindítást követően úgy, hát egy néhány órát játszogattam vele, igen, reggel 6-kor feküdtem le, és majdnem 8 órát játszottam egy húzomban a játékkal, jó, de hogy konkrétan milyen is, hát na, szóval igaz-e, hogy bugos? Hát most mit tagadjuk, igazából eléggé, de nem játhatatlanul, csak valamikor nem látszik a fegyverünk, valamikor ott marad a célkereszt, valamikor átlógok a főszereplők közül az egyiknek a fején a pisztolya, és még olyannal is találkoztam, hogy egy ellenfél beragadt egy másik helyiségbe, ezért nem tudott tovább menni a scriptelt jelenet, de egyébként ezeket mind megoldja egy mentés visszatöltés, de azért nagyon remélem, hogy ezeket előbb-utóbb meg fogják oldani. A másik, ami engem jobban izgatott, az az, hogy mennyire optimalizálatlan, vagy mennyire nem. Na most, hát én igazából részben emiatt a játék miatt fejlesztettem egy ilyen alsó közép kategóriára, és ezzel a képen látható konfiggal úgy nagyjából egy olyan 30-40 FPS-t tudtam kihozni 1080p-ben a High Presetből. Nekem ez tök oké, én remekül el tudok ezzel így játszani, hogyha valaki nagyon ragaszkodik a 60 FPS-hez, akkor valószínűleg ennél egy kicsit izmosabb gépre van szüksége, de láttam videókat arról is, hogy egy 750 Ti is elfutott, úgyhogy drasztikusan nagy problémák ezzel szerintem nincsenek, és ráadásul a játék még low beállítások mellett is baromi jól néz ki. Most amit eddig Night City-ből láttam, az szerintem hát így lenyűgöző, most komolyan így hatalmas, látványos, változatos, részletes, igazából teljesen feleslegesnek érzem a fast travel opciót, mert ahányszor autóztam A-ból B-be, mindig csak néztem, hogy ez nagyon, szóval akárki akármit mond, hogy milyen csúnya ez a játék, meg hogy nem olyan, amilyennek ígérték, hát engem ez nem érdekel, szerintem ez rohadt jól néz ki. Azért azt mondjuk tegyük hozzá, hogy egy kicsit néha egy ilyen nagyon-nagyon látványos díszletnek tűnik, mert annak ellenére is, hogy tele van szórva a térkép ikonokkal, mégis járkálás közben nagyon kevés olyan dologgal találkoztam, amivel interakcióba tudtam lépni. Értem ez alatt konkrétan az árusokat, mert ez szerintem mondjuk a Sleeping Dogs Hongkongjában vagy a Cloudpunkban egy kicsit, nem tudom, életszerűbben volt megoldva, még akkor is, hogyha egyébként soha az életben nem vettem egyik játékban sem ráment. De a lehetőség megvolt rá, tehát volt egy ilyen érzete a dolognak, hogy ebben tényleg bármit megcsinálhatok. Most a Cyberpunkban egy kicsit korlátozottabbnak érzem a lehetőségeket. Igazából egyelőre még nyilván csak az első területeken bókláztam, és amúgy is főleg a fő történetre fókuszáltam, mert szerettem volna eljutni odáig, ameddig az előzetes demók is eljutottak már, és igazából lelőtték a történetnek az egyik tök jó fordulatát, ami egyébként így is tök jól működik, és megvan az érzelmi hatása, de tehát így szerintem jobb lett volna, hogyha ezt így
nem mutatják meg korábban. Maga a fő történet egyébként egyenlőre baromira tetszik, a karakterek nagyon jók, a szövegek nagyon jók, fordulatos, látványos részek vannak benne, szóval egyenlőre nagyon várom, hogy folytassam. Én végül is Street Kidként indultam el, de ez véletlen műve, egyszerűen az játék elején benchmarkolni akartam, hogy milyen beállítások mellett tudok játszani, és gondoltam, a Street Kid az a városi környezetben kezd, úgyhogy ott kezdtem. Aztán gondoltam, hogy majd indítok egy korpó és egy nomád karaktert is, még hogy megnézzem az első 20 percben azoknak a felvezetését, de a korpó annyira elvette a kedvemet, hogy inkább azt mondtam, hogy leszrom, akkor Street Kid maradok. Haladjunk, nézzük meg, mi lesz. Nem baj, marad még lehetőség második végigjátszásra, a hírek szerint ez körülbelül 20-25 óra alatt végigvihető, úgyhogy abban beleférhet még akár egy extrémen más korpós, szemétkedős végigjátszás is. Na majd meglátom. Maga a játékmenet pedig, hát egy ilyen picit más azért, mint amire számítottam, de nem rossz, csak szóval ilyen RPG, de egy kicsit kevésbé érződik annak. Egy ilyen nagyobb világgal rendelkező Deus Ex Light-nak érzem, némi GTA beütéssel, némi Far Cry New Dawn-os vagy Division-ös harcrendszerrel, de egyébként tök jó gunplay-jel. Eddig akármelyik fegyvert használtam, nagyon élvezetes volt használni, az egyetlen problémám a harccal a könnyűsége volt, nem tudom. Én ez alatt a 8 óra alatt, amennyit játszottam vele, körülbelül 4-5-ször, ha meghaltam, normál fokozaton. Szóval ezen egy kicsit majd húznom kell, mert valószínűleg ez itt sok kihívást nem fog jelenteni, ha még fel is tápolom magam. Aztán lehet, hogy fogok még nagyokat nézni, de majd meglátjuk. Engem őszintén szólva ezek a bullet sponge ellenfelek se nagyon zavartak, meg a felugráló számok se. Valahogy tök jól működik az egész, és szinte még sajnálom is, hogy eddig viszonylag kevés volt a harcokból. Párbeszédekből ellenben rengeteg, de ez meg szintén nem baj, mert tényleg nagyon jól vannak megírva, és ráadásul tök jól van megoldva, hogy valós időben sétálás közben is lehet válaszolgatni a másiknak. A fejlődés rendszerről egyenlőre nagyon nem nyilatkoznék egy játékidő után, az biztos, hogy baromira szerteágazó, vannak alaptulajdonságok, amikhez tartozóan vannak alképességfák, és még azokon kívül vannak a különböző implantok, és hát nem tudom még egyenlőre, majd meglátjuk, mit hozunk ki a dologból. Nekem ami eddig a legjobban bejött, az a hekkelés, illetve a gyors hekkelés, amivel az ellenfeleket, kamerákat, hasonlókat lehet gyorsan megtámadni. Ezen kívül mondjuk még hozzá lehet tenni a dologhoz a shotgunt, ami eddig a legjobban tetszett, meg mondjuk a katonát, és így kb. Ebből valahogy ki fog jönni az én Cyber Ninja. A karaktergenerálás egyelőre nekem egyébként egy kicsit korlátozottnak tűnik, nem tudom mire volt ez a nagy beharangozás, de mindegy, nem zavart, amúgy is kb. Az alapvível akartam nyomni. A Braindance funkcióba egyelőre még csak egy kicsit a főtörténet kapcsán kóstoltam bele, de hát ez rohadt jó. Viszont nem olyan nagyon eredeti, mert ez konkrétan egy másik Cyberpunk játékban már ugyanígy szerepelt, Remember Me, de mindegy, ettől függetlenül a Cyberpunk 2077 úgy tűnik a legjobb helyekről vesz át, és mindent egybe gyúr. És ez most furán fog hangzani, de egy kicsit még a Call of Duty hatását is érzem, mert hát olyan akciószekvenciák vannak a főtörténet során, amik hát nem gondoltam volna, hogy a Witcher 3 készítőiből kijönnek. Nem, tehát én ezt nem értem, hogy miért kellett egy turret szekció helikopterből. Ez még a klisék kliséje is, na mindegy. Az is egy kicsit fura, hogy már megint, mint a Witcher 3-ban, nagyon-nagyon sürgős dolgunk van a főküldetés során, de közben meg azért úgy, hát úgy járkáljunk rá érősen. Nem lövöm le, hogy konkrétan mi, de hogy élet-halál kérdése, azért mondjuk menjünk el még kirándulni. Mindegy, meglátjuk, hogy oldják majd meg. Mindenesetre eddig most tényleg csak első benyomásokat mondtam, és csak a felszínt kapargattam. Én tényleg nagyon kíváncsi vagyok ebben a játékban mindenre. A fősztorira, a fejlődésre, a mellékküldetésekre, a bandákra. Igazából nagyon szeretnék nagyjából tényleg mindent felfedezni. Úgyhogy szerintem ne nagyon várjatok tesztet egy hamar ebből. A Witcher 3-at is így nem tudom, 100 plusz óra után tudtam csak úgy elengedni, és azt hiszem, hogy évekbe telt, míg így szépen apránként összecsipegetődött ez a 100 óra, és hát bőven látom a lehetőséget benne, hogy ebbe a játékba is ugyanennyi időt legalább beletegyek. A játék ugyanis minden a hype-hoz felérni nem tudó tökéletlensége ellenére is egy kibaszott jó játék, és nem tudom elmondani, hogy mennyire élvezek vele játszani. Tényleg szabályosan le kellett magamat állítanom reggel 6-kor, hogy most már azért túlzás. Úgyhogy alig várom, hogy folytassam, és utána, ha már így minden zegét zugát kiismertem, majd megosztam veletek a részleteit. Nagyon kíváncsi vagyok a ti véleményeitekre, ti benyomásaitokra és a játékkal kapcsolatban. Én most, hát sajnos 100%-on ezen pörgök, nem pedig azon, amiken egyébként karácsony környékén kellene, viszont épp ezért nagyon örömmel várom bárki
mindenki másnak az élményeit is, illetve a véleményeteket azzal kapcsolatban, hogy amúgy mennyire működik ez a hát félig rögtönzött első benyomásos videó formátum. Nem hiszem, hogy rendszert csinálok belőle, de azért kíváncsi vagyok a véleményetekre. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, én pedig most visszatérek Night City-be. Ha tetszett ez a videó, lájkolj, kommentelj, iratkozz fel, vagy csak nézz szét a csatornámon. Köszi a figyelmet, a legközelebbi alkalomig, sziasztok!